Na, kedves követők, barátok, ahogy ígértem múlt héten, a láncfűrész láncai élezését szeretném itt egy kicsit oktatás jelleggel bemutatni, kicsit elővezetve magával a géppel, illetve a gépnek a szétszedésével. Tehát kezdésből a Husqvarnának van egy ilyen tök jó kis szerszáma, ami gyújtógyertya, láncrögzítő, illetve a láncfeszítőnek egy ilyen lapos fejű csavarhúzó kombinációjával meg lehet oldani pillanatok alatt. A Husqvarna és a kínai gép is mind a kettő két lóerős, tehát körülbelül hasonló szőrű teljesítmény képvisel, mégis az egyik 150 000 forint, a másik meg a 40 000 forint. Hát a minőség az alkatrészekben rejlik, például a ház, ennek öntvény, ennek pedig műanyag. De ezt majd ha leszettük, akkor lesz látni. Tehát az ember láncot szeretne élezni, ugye ezt emlegettem, hogy nagyon fontos, hogy jól meg legyen élezve a lánc, hogy gyakorlatilag a saját súlyánál fogva harapjon bele, húzza magát bele a fába, és szépen vágja végig a fát mindenféle erőltetés nélkül. Ha mégse olyan jó már a lánc, akkor ezek a fogak arra hivatottak, hogy egészen a fának a törzséig belenyomja az ember, most ez a tok lesz a fa törzse, belenyomja az ember, bele tudja akasztani, és ahogy dönti, a fába megakadt fémrész gyakorlatilag itt a pengének a végén is viszonylag nagy nyomatékot segít kifejteni a vágás során. Ez a kínai is hasonlóan néz ki, mégis egy kicsit másabb. Egyébként ezen kisebb, és én ezzel jobban szeretek nagy fát vágni, pont azért, mert sokkal jobbak rajta ezek a fogak, könnyebben bele lehet kapaszkodni. Egyébként nagy különbség így sem méretre, se semmi nincs a gépek között. Mind a kettőnek elő van a kipufogója, ennek egy kicsit ilyen irányba néz a kipufogó csöve, tehát amikor vízbe vágtam, ilyen szinten, akkor ez ilyen irányba fröcskölt bele, vagy fújt bele a vízbe, és össze-vissza kente a láncot, ami nyilván nem szereti, mert hát őt olajozni kéne, nem vizezni. Ennek előrefele néz a két kipufogója, úgyhogy ezzel tök jó volt a víz felett vágni, mert pont elfújta a kipufogó füst a gép fele. Na de, akkor mind a kettőnek a rögzítése 13-as csavarral történt. Ezen kettő van, gyaníthatóan a műanyag ház miatt, mert az jobban deformálódik, ezért azt nagyobb felületen érdemes lerögzíteni. Husqvarnának itt van a láncfeszítéshez az állítója, ott bent. Gyakorlatilag annyit csinál, hogy magát a lapot ilyen irányba tudja az ember lazítani. Nála ugyanerre a funkcióra itt van ez a feszítő állító, illetve a stíleknél ezen az oldalon itt bent szokott lenni ez az állító. Na, miután magát ezt a házat leszettük, ebbe a házba van igazából az a fék, ami ezen a gyűrűn keresztül így összép húzódik, és rászorít erre a hát végülis lánckerékre, mert a másik fele az egy lánckerék, tehát az hajtja, az kapaszkodik bele a láncba, és az hajtja körbe-körbe. Nála szintén zenész, tehát nála is ilyen megoldással van ez megcsinálva, csak hát itt látjátok, ez a ház gyakorlatilag műanyagos szinte az egész, és ebben is ugyanúgy benne van ez a gyűrű, amit az ember, hogyha ezt a kart megfeszíti, akkor összép húzódik, és ugyanúgy erre a lánckerékre rászorít. Na most innentől kezdve egyébként már a művelet nem nehéz. Ugye az ember meghúzza hátrafele a lapot, és gyakorlatilag már le is tudja szedni. Másiknál szintén ugyanez a felállás. Mind a kettőnél van két furat itt, meg itt. Azokban az állító, tehát ebben van a láncfeszítőnek a kis csapja, a kis pinnje. Itt talán jobban látszik. Szintén
másik oldalon is ott van egy kis pin. Na, azt lehet állítani előre-hátra, és ugye mi ide be van akadva, ezért errefele is tudjuk mozgatni, meg errefele is. Ezen felül ugye felfekszik a lánc, ezen egy csavar rögzíti, ott pedig mivel nem kell, mert megvan a két anya, itt csak ezen a kettőn csúszik a tenger, nincs plusz két csap rajta. Amit még érdemes tudni, az a láncnak, illetve a láncvezetőnek az olajzása. Tehát az úgy működik, hogy van egy furat a lapon. Ez a furat, ez beleér, itt fut a láncnak a vezetője, azok a kis cápauszonyszerű alsó rész, ez. Az fut, tehát ez az alsó rész fut ebben a núdban, és ez a núd beér eddig a furatig. Tehát ott igazából, hát nem tudom megmutatni, nem ér be addig a csavarhúzó, de az a nút odáig beér, és gyakorlatilag a Husqvarnán itt van egy olajzó nyílás. Ugyanez megvan egyébként a kínain is, azon is itt van felül egy ilyen olajzó nyílás, ugyanilyen vájat kialakítású. És oda fekszik fel, itt látszik is a lenyomata ennek az ovális körnek. Ott megy szépen körbe. Azon keresztül keni a láncot, tehát itt ahogy a lánc felül fut körbe, ugye ebbe fel az irányba forog, szépen felhordja az olajat itt a láncvezetőre, eljutatja előre a másik lánckerékhez, ami ugye meg van itt csapágyazva, úgyhogy itt ez mindenképpen jó, hogy a láncon végig megy az olaj, szépen alul visszajön. Na és akkor a lánc élezés, hogy így most már egy a szétszedés is egyébek megvannak. Hát van itt nekem egy ilyen Husqvarna láncom, ami már ugyan meg van élezve, de kevésbé koszos. Na, tehát akkor ugye most már szépen megvan, ugye alul megint a cápafog, vagy cápauszony, bocsánat. Ugye beszélek egy kicsit erről is, mielőtt berakom. Tehát van a köszörűkorom, van az egyik oldali, illetve a másik irányba a fogrögzítő. Itt van egy ilyen csúszka, amivel gyakorlatilag meg lehet szorítani a láncot. Itt ezt a részt, ami fut a núdba, ez fogja meg az ember. És igazából ezt a kettő kis csúszkát lehet még itt egy ilyen állító csavarral ugye bejebb vagy kijebb tolni. Most ez per pillanat nem releváns, mert úgyse fogok élezni, a gép is ki van húzva. És akkor mit kell tudni a gépről? Ugye maga a gép egyébként egy ilyen 10 pár ezer forintos hack gép. Igazából én azért választottam ezt, mert hogy nem volt se túl drága, se túl olcsó, minden állítási lehetőség megvan rajta ahhoz, hogy én, mint amatőr láncélező meg tudjam oldani a problémát. Mert ugye vannak ezek a körülbelül ilyen szerszám, ilyen ráspoly, pici ráspoly, azzal szokták így reszelgetni itt a fogakat. Hát nem tudom hány millió élezésre van szükség ahhoz, hogy az embernek erre ráálljon a keze. Úgyhogy én inkább ezt preferáltam. Amúgy is egy célgép az mindig célra vezetőbb, azért célgép. Az ilyen feladatot kell megoldani. Jó, most próbálom berakni, oké, sikerült berakni. Tehát amit tudni kell, ugye a fogak azok két irányba állnak. Megpróbálok oda fókuszálni. A fogak két irányba állnak, ugye van ez az irány, amikor így áll a fog, meg van az az irány, amikor úgy áll a fog. Tehát az egyiknél így áll, a másiknál meg így áll. Ugye? Ennél így áll, ennél meg így áll. És ezek felváltva mennek, tehát ez azt jelenti, hogy egy láncot, ahhoz, hogy meg tudjon az ember élezni, az mindig két irányba kell felrakni, és tök jó, hogy fordítva raktam fel, mert így most fordíthatom meg. Egyébként olyan szempontból mindegy, hogy előbb-utóbb meg kell ezt fordítani, tehát ha az egyik oldalra kész vagyunk, csak most ugye ez jobban erre áll, mert ugye 30 fokos szöget szeretnék, ugye az szokott lenni, ugye itt a láncon is van ez a kis, a fogon, ez a piszti jelölés, ez jelöli azt, hogy én addig köszörülhetem vissza. Na most azt a szöget ugye be kell állítani. Tehát
ez a gép ugye tök jó, be lehet szépen állítani, ott alul még mutatja is, hogy hol van a 30 fok. Még egy kicsit tolom, és akkor ez lenne itt a 30 fok. Ugye ezt érdemes akkor csinálni, mikor már a lánc be van helyezve. És akkor az ember felbillenti ezt a fület, meghúzza a láncot, beakadjon, gyakorlatilag le lehet szorítani. Ha az ember megnézi, a fogra rátámaszt, akkor szépen beállt az egész, most már mozgatna. Gyakorlatilag annyit kell csinálni, hogy az ember ugye ezzel a itt lévő állító csavarral le tudja állítani, hogy ez a sín mennyire menjen előrefele, és akkor a fogat előrébb tudjuk tolni. Ugye most itt látszik, hogy amúgy itt még lehetne tolni előrébb, és az a lényeg, hogy meglegyen ez a 30 fok, illetve hát ugye a fognak a geometriája is látszódik olyan szép íves. Tehát a vágóél itt a szélén jól bele tudjon kapni a fába. A másik dolog a mélységállító, amire ez a gép ugye nem alkalmas, ez simán lakás koronggal szokták ezt a magasságot leköszörülni. Mert ugye amint látszódik, itt van a fog, ez kap bele a fába, és ugye hogyha, próbálom síkba rakni, és ugye hogyha már túl élezi az ember a fogat, akkor szépen egyre lejjebb jön, és ez a magasság csökken. Tehát innen le fog menni idáig. Az él ott lesz, ahogy itt a fogóval próbálom mutatni, a lapos fogóval, ez az él szépen elkezd így jönni lefele, és a végén valahogy köt ki. Viszont, ugye, ahogy a fába próbálunk belevágni, ez a kis magasságállító ugye végigcsúszik a fán, és ha ez magasabban van, akkor hiába van megélezve a lánc, egyszerűen nem fog belekapni a fába. Ezért ezt meg szokták fogni, és felülről simán egy flexel ilyen irányba így meg kell egy kicsit köszörülgetni, hogy lentebb érje, mint a fognak a vágóéle. És onnantól kezdve akkor jó egy élezés, ha körülbelül ugye nagyjából ilyen szélességet fog vágni, mint amit itt látunk. Hát durván pár milliméterre szélesebbet, hogy a lánc kicsit jár így a núdba. És az a jó, hogyha ilyen kocka alakú lesz, tehát hogy körülbelül ekkora forgás darabokat szed ki a fából, ilyen kis kocka alakú forgácsokat szed ki a fából a lánc, vagy a láncfűrész. És plusz, hogyha tényleg csak az ember így ráteszi a súlyánál fogva, el kell szépen belemenni, és így húzza bele magát a lánca, meg a láncfűrész a fába. Természetesen, ha egy fog megvolt, akkor ugye visszalazít, felállítjuk, ugye húzok egy adagot, visszaborítom, és akkor megint itt szépen beleakasztjuk. Ugye ez bele is akadt, le kell nyomni, és ha lenyomtuk, akkor meg lehet feszíteni. Ha megfeszítettük, akkor megint szépen áll, megint nem ficereg, nem mocorog. És akkor, hogy ilyen irányba megtoljuk, és megköszörüljük, ugye nem tud hátrafele elcsúszni, mert hogy ezt támaszt. Most értelemszerűen, mikor már minden másodikat megéleztük és körbeértünk, érdemes amúgy a legelsőt egy filztollal megfesteni, hogy látszódjon, hogy hol kezdtük el. De miután ezzel megvoltunk, akkor lehet szépen fordítani a asztalt. Tehát most szépen átfordítottam az asztalt. Nyilván ezt a 30 fokot itt is be kell állítani. Van itt is a 30 fok. És akkor annyi a lényeg, hogy most látszódik, hogy nem jó irányba állnak a fogak. Tehát ez ugye ilyen irányból vág. Tehát ezt vagy lecsapná, illetve ezt meg ilyen irányba csapná le, csak pont oda vágna be, ahelyett, hogy ide vágna be. Tehát itt ilyenkor meg kell fogni a láncot, és gyakorlatilag így meg kell fordítani. Tehát amikor oldalt cserélünk, forgatjuk itt a munkaasztalt, akkor gyakorlatilag a láncot is meg kell fordítani benne. Ha készen vagyunk a láncélezéssel, akkor természetesen visszafele ugyanúgy történik a dolog. Tehát visszarakjuk a lapot,
rá húzzuk a láncot, annyira előfeszítjük, hogy jó legyen magának a háznak, és akkor igazából csak be kell céloznunk, hogy ez a kis pinecske, ez belecsúszson ebbe a lyukba. És akkor onnantól kezdve meg lehet feszíteni, meg vissza lehet a csavarra húzni gyakorlatilag magát a házat. Hát ugye visszamegy szépen, csavar rámegy, és akkor az egész úgy van, mint ahogy eredetileg. És akkor onnantól kezdve szépen megérezett lánccal lehet vágni. Hát remélem tetszett a videó, illetve hát, hogy valakinek azért hasznára fog válni és segíteni fog neki a beállításban, és majd YouTube-ra is felteszem ilyen do it yourself, csináld magad kategóriába. Köszönöm, hogy figyeltetek rám, megnéztétek a videót. Ha hasonló tartalmakat szeretnétek, nyugodtan kommentbe írjátok meg, mit szedjek szét, mit javítsak meg, mit újítsak fel, mit hogy kell csinálni. Rengeteg szerszámot javítottam, meg újítottam fel az utóbbi években, úgyhogy nagyon szívesen segítek bárkinek. További szép napot, sziasztok!